Miközben Európa előtt áll a fenntartható energiára való áttérés sürgető kihívása, az óceán továbbra is hatalmas, tisztabb, de nagyrészt kiaknázatlan energiaforrás. A bolygónk több mint 70%-át borító hullámokkal és árapályokkal vajon az óceán lehet a jövőnk energiaellátásának kulcsa? Ez a nagynyomású vízvezeték közvetlenül az óceán felszíne alatt, Gran Canaria partjainak közelében egy olyan új berendezés része, amelyet az óceáni hullámok erejének hasznosítására terveztek. Michael Henriksen áll a Wave Piston dán cég élén, amely az Európai Unió támogatásával hozta létre ezt a prototípust. Az eszközt most állítják össze egy egész éves tesztsorozatra. A hullámok természetes mozgása ide-oda tolja a víz alatti lemezeket, és tengervizet pumpál a csőbe. A nyomás alatt álló víz ezután egy turbinát fog megforgatni, és tiszta energiát termel megfizethető módon. A hullámokban rengeteg energia van, de a világ még mindig nem rukkolt elő olyan megoldással, amely versenyképes lenne a többi megújuló forráshoz képest. A tengeri megoldások bonyolultak, a szárazföldi könnyebben elérhető. Mi viszont most tengerre szállunk, jön a tengeri szél, és jön a hullámenergia is. Ez a módszer szándékosan egyszerű, de hatékony, és csökkenti a költséges tengeri javítások számát. A szárazföldre szivattyúzott tengervíz két célt szolgál, tiszta energia előállítására használják, és édesvízé alakítható, ami nagy segítség a partmenti területek számára. Szeretnénk, ha az első helyszínek viszonylag közel lennének a parthoz, mert akkor közvetlenül a parton történhetne az energia átalakítás. Ez a rendszer, mint látható, többnyire a víz alatt van, így nem rontja a kilátást, nagyon diszkrét. A teszteléshez az energia átalakító és a vízsótlanító komponenseket ebben a tengeri kutatási létesítményben állították fel, amely a Plokán, a Kanári-szigetek óceáni platformjának része. Egy daru felvisz minket az emelvényre, hogy közelebbről is megnézzük. Az ilyen tesztüzemek segítenek, hogy Európa a tengeri megújuló energiaforrások terén az élvonalba kerüljön. Itt az olyan innovatív vállalatok, mint a Wave Piston, a valódi óceánban próbálhatják ki prototípusaikat. Minden, amire szükségük van, kéznél van, csatlakozás az elektromos hálózathoz, műszerek és érzékelők. Egyre több projektünk van, nem csak különböző technológiákat próbálunk ki, amelyek a lehető legtöbbet hozzák ki a hullámokból, az áramlatokból vagy más típusú energiatermelésből, hanem például azt is vizsgáljuk, hogy az itt előforduló korrózió, mivel óceáni körülmények között vagyunk, hatással van-e például a szélmalmokra, vagy hogy az itt elég gyakran előforduló homokviharok hogyan befolyásolhatják a berendezések hatékonyságát. Az óceán ma elég csendes, de ez nem mindig van így. A tengeri gépeknek nagy viharokat kell kibírniuk anélkül, hogy meghibásodnának. A Wave Piston polipropilénből készült lemezeket használ, egy olyan anyagból, amely sokat hajlik anélkül, hogy eltörne. Amikor az erők, a hullámok okozta terhelések túl nagyok lesznek, például viharban, akkor egészen befelé hajlanak, és akkor a víz csak elhalad mellettük. Tehát ez egyfajta passzív rendszer, amely gondoskodik magáról, és szükség esetén kihajlik. A hullámok energiájának megragadása nagyszerű módja annak, hogy tiszta áramot termeljünk az óceánban, de ez nem az egyetlen létező módszer. A francia Alpokban, Grenoble közelében meglátogatjuk a HydroQuest-et. Ez a vállalat az árapályáramlatok által megpörgetett turbinákkal dolgozik, amelyek a vízáramlást elektromossággá alakítják. Ez a módszer leginkább olyan szűk helyeken működik, ahol erősek az áramlatok, mint például a normandiai Alderney rész. A HydroQuest a világ legerősebb árapályfarmjának megépítését tervezi, ami nagy lépés a megbízható és kiszámítható tiszta energia felé. Pontosan tudjuk modellezni a hold mozgását és a gravitációs hatásokat az árapályok deformációjával. Így, ha ismerjük a tengerfenék területét és alakját, évtizedekre előre meg tudjuk jósolni a vízsebességét és az ebből következő villamos energiatermelést is. A HydroQuest a közelmúltban egy Tiger nevű projektben mutatta be technológiáját. A projektet az EU finanszírozta, és célja az árapályenergia fellendítése volt a La Manche csatorna környékén. Azt mondják, a legújabb turbinájuk még kompaktabb, könnyebb és környezetbarátabb.
Olyan technológiánk van, amely egyszerre nagy teljesítményű és robosztus. Alkalmas arra, hogy nagy turbulenciájú áramlásokban működjön, például az óceánban. A kísérleti farm egy 17,5 megawattos projekt 7 géppel, amelyeket az Alderney Race közepén egy sorban telepítettek. A villamos energiatermelés évi 41 gigawattóra lesz. Az Atlanti-óceán és az Északi-tenger partjainál lévő erős óceáni hullámok és árapályok segítenek a fejlesztőknek meglovagolni a tisztább, helyi energiaforrásokra való európai átállás hullámait. Néhány ipari kikötőben már láthatóak a változások, amelyek több tengeri energiaprojektnek adnak helyet. Az Ocean Energy Europe több mint 120 csoportot képvisel ezen a növekvő területen. Rémy Gruyével, a hálózat vezetőjével Portugáliában beszélgettünk. Jó hír, hogy rengeteg tengerünk van. Európa rendelkezik a világ egyik legnagyobb partvonalával. A hullámok és az árapály együttesen a jelenlegi villamos energiafogyasztás mintegy 10%-át képesek előállítani. Ami talán kevésnek hangzik, de pontosan ennyit termel ma a vízenergia, az összes európai folyón lévő nagy gát. Néhány árapályfarm már működik, az első kereskedelmi méretű hullámenergia átalakítókkal. Mint ez a Core Power Ocean által készített eszköz, amelyről egy portugáliai tengeri tesztpályán nemrégiben kiderült, hogy ellenáll a heves viharoknak, mindezt olcsón. A legtöbb korábbi eszköz azért nem működött, mert a legrosszabb forgatókönyvre kell felépíteni őket. Vagyis azért buktak meg, mert túl drágák, túl nehezek voltak. A bója felle mozgása mindig úgy igazodik, hogy minden hullámból a lehető legtöbb energiát hozza ki, miközben biztosítja, hogy az eszköz biztonságban maradjon, amikor a hullámok igazán magasra csapnak. Ez a koncepció lehetővé tette számunkra, hogy legyőzzük a hullámenergiával kapcsolatos számos alapvető problémát, kezdve a túlélési képességgel, de kevesebb anyag felhasználásával is ugyanolyan vagy még jobb eredményt érhetünk el. Az üvegszálas kompozitból készült bóják közvetlenül a kikötőben gyárthatók, aztán egy vontatóhajóval a tengerre szállíthatók. A bójákat akár már meglévő tengeri szélerőmű parkok közelében is fel lehet állítani, ugyanazokat a víz alatti kábeleket használva. Ha a hasznosítás gyorsan halad, Európa partmenti gazdasága az elkövetkezendő években nagy változás elé néz. A tengerpartok nem csak áramtermelővé válnak, hanem munkahelyeket is teremtenek, mivel ezek a technológiák helyben is könnyen előállíthatók. Tehát a szél- és napenergiával, az árapállyal, vagy a hullámokkal, vagy ezek keverékével olyan széntől független energiarendszer áll rendelkezésre, amely alacsony költségű villamos energiát szállít a fogyasztóknak. Az Európai Uniónak nagy tervei vannak a hullám- és árapály energiával, és 2030-ra ipari méretűvé kívánja fejleszteni az ágazatot. A bőséges és megújuló óceáni energia segíthet Európának megújítani az energiaellátását.